Amit most hallani fognak, az nem mindennapi űrhír. Valami történt, ami messze túlmutat bármely földi távcső hatókörén. Egy olyan váratlan esemény, ami arra kényszeríti a NASA tudósait, hogy megkérdőjelezzék mindazt, amit a csillagközi találkozásokról tudni véltek. Egy közel fél évszázaddal ezelőtt felbocsátott űrszondát, a Voyager 1-et nemrégiben egy rendkívüli kísérlethez kapcsolták. Egy olyan objektum észlelése, amely nem csak a naprendszerünktől idegen, de valószínűleg egy sokkal mélyebb értelemben is idegen. Ez az objektum nem más, mint a háromszemű Atlasz, a harmadik megerősített csillagközi látogató. És mi történt, amikor a Voyager 1 megpróbált vele együtt haladni, az valami olyasmi, ami most visszhangzik az irányító központokban, a titkosított jelentésekben, sőt még az ókori történelemben is. Valami megváltozott, amikor ez a két pálya majdnem összeért. És most a világ azon tűnődik, hogy a Voyager egy valóban kapcsolatba lépett valamivel, ami nem a mi világunkból származott, vagy valami más, valami, amire senki sem számított, reagált először. A Voyager 1-et 1977-ben bocsátották fel a külső bolygók felfedezésére. De miután befejezte küldetését, csak továbbment a naprendszerből az ismeretlenbe. Most egy olyan lépésben, amit senki sem jósolt meg, több független forrás is azt állította, hogy a NASA újra aktiválta a Voyager, egy bizonyos irányító képességeit, hogy passzív elfogást vagy megfigyelési összehangolást kíséreljen meg a háromszemű Atlasszal. Az időzítés pedig gyanúsan tökéletes. A háromi Atlaszt 2025. júliusában fedezték fel több mint 240 km/h sebességgel mozogva egy olyan csillagközi objektummal, amelyhez hasonlóval Oumuamua és Borisóta nem találkoztunk. És velük ellentétben az Atlasz nagyobb, gyorsabb és különösebb. A Voyager egy pályáját, amelyet egykor kőbevésettnek hittek, úgy tűnik, hogy nagy hatótávolságú kommunikációs impulzusok finoman átirányították. Ez nem jelentené a szonda fizikai elfordítását, hanem inkább a műszerek újrakalibrálását, hogy adatokat gyűjtsenek az űr egy új régiójából pontosan ott, ahol az Atlasz elhaladna. És ha ez igaz, akkor a Voyager 1 lett az első csillagközi megfigyelőnk a történelemben, amely megpróbált kapcsolatba lépni egy másik csillagrendszerből származó égitesttel. Mindössze néhány nappal azután, hogy az Atlasz elérte a közelségi zónát, ahol a Voyager szenzorai esetleg távoli jeleket rögzíthetnének, a Föld magnetoszférája hirtelen megemelkedett. Ez nem csak egy napkitörés volt. A műszerek irányított energiaeseményekkel összhangban lévő, de nem a Földről érkező hullámokat észleltek az elektromágneses térben. Ezeknek az ingadozásoknak a frekvenciája és orientációja a mélyűr felé mutatott, mintha egy jel visszaverődött volna. A NASA nem volt hajlandó megerősíteni semmilyen kapcsolatot, de a Jet Propulsion Laboratoryhoz közel álló benfentesek arról számoltak be, hogy a Voyager rendszerek szokatlan zajmintákat rögzítettek, olyanokat, amelyek nem egyeznek az ismert kozmikus háttérsugárzással, vagy a tipikus csillagközi interferenciával. Ez az, ami igazán pánikba ejtette a tudósokat, mert a Voyager csak akkor foghatott volna valami ilyen erőset, ha az Atlasz nem csak egy passzív jég- és kődarab volt, hanem egy érzékeny objektum, amely képes kibocsátani saját elektromágneses lábnyomát. Valami, ami reagál, valami, ami figyel. Az 1980-as évek elején a Voyager nagy nyereségű antennával és olyan átviteli protokollokkal volt felszerelve, amelyek célja a Saturnusról, a Jupiterről és a túlvilágról érkező képek és adatok visszaküldése volt. Ezeket a rendszereket soha nem tervezték arra, hogy a 2020-as évekig kitartsanak. Mégis megtörtént. A NASA mérnökei csendben elismerték, hogy kisebb fejlesztéseket és újrakalibrálásokat hajtottak végre a mélyűri kommunikációs impulzusokon keresztül. De itt a feje tetejére áll a történet. A Voyager műszereivel a Three Eye Atlas felé küldött adás valószínűleg strukturált visszatérő jelet kapott. A küldetésnaplókból kiszivárgott adatok azt mutatják, hogy az Atlasz beállítási ablaka alatt a Voyager jelmintázata szimmetrikus periodikus kitörésekkel tért vissza, amelyek túlrendezettek voltak ahhoz, hogy zaj legyenek. Képzeljük el, hogy üzenetet küldünk a sötétségbe, és egy ritmus visszhangját halljuk. Egy ritmus, amely semmilyen ismert asztrofizikai viselkedést nem követ. Lehet, hogy adatok, lehet, hogy nyelv. Vagy ez egyszerűen egy kozmikus véletlen egybeesés volt, amely túl bonyolult ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyjuk, akárhogy is a tudósok nem alszanak jól. Most pedig beszéljünk valami még hátborzongatóbbról. Nem ez az első alkalom, hogy ezt az utat követik. Az olyan ősi civilizációk, mint a Machu Picchu és a Göbekli építői a napforduló szögeihez igazították emlékműveiket, amelyek ma háromszem Atlasz belépési pályájának felelnek meg. Annak az esélye, hogy ez véletlenszerű csillagászatilag csekély. Ha ehhez hozzávesszük az ősi szövegeket, amelyek csillagokból érkező vándorokat, bolygókhoz vagy csillagokhoz hasonlóan mozgó tárgyakat írnak le, hirtelen jelennek meg, majd nyomtalanul eltűnnek, akkor egy nyugtalanító minta körvonalait kezdjük felfedezni. Mi van, ha ezek nem mítoszok?
Mi van, ha az emberiség már korábban is találkozott csillagközi látogatókkal és útjukat kőbe véste a jövő generációi számára? Lehet, hogy a Voyager egy ugyanarra a kozmikus útvonalra lépett, amelyet több mint 11.0 évvel ezelőtt térképeztek fel. És az a tény, hogy csak most kezdjük felzárkózni ahhoz, amit ők már tudhattak. Ez rémíti meg a modern tudósokat a legjobban. A Voyager 3i Atlas közelségi eseménye után 10 nappal egy adathalmaz névtelenül jelent meg egy titkosított szerveren, amelyet asztrofizikusok és a SETI kutatói használnak. Az Echo Refraction 67 kódnévvel ellátott fájlok nyers hullámforma szekvenciákat tartalmaztak, amelyeket állítólag a Voyager egy magnetométere és plazma hullám műszerei rögzítettek. Első pillantásra zajnak, szabálytalan feszültségingadozásoknak tűntek. De amikor több kutató egymástól függetlenül Fourier transformációkat futtatott le, és mintázatfelismerő algoritmusokat alkalmazott, valami rendkívüli dolog derült ki. Egy rekurzív harmonikus sorozat, amely 19,7 percenként ismétlődött. A jel nem csak strukturált volt, hanem önjavító is. Más szóval idővel alkalmazkodott, hogy javítsa a tisztaságot, mintha kompenzálná a Voyager leromlott antennáját. Ez önmagában lehetetlen egyetlen általunk ismert természetes folyamattal sem. Vagy a jelet tükrözték, vagy valaki vagy valami aktívan próbálta megérteni. Ekkor aktiválódtak a belső jelzések. A kiszivárgott metaadatok azt mutatták, hogy a jelet a NASA Serena nevű mesterséges intelligencia anomália rendszere belsőleg jelezte, amely csak olyan esetekben aktiválódik, amikor az adások nem emberi logikai folyamatot mutatnak. Maga az a rendszer aktiválódott, amelyet az idegenekkel való kapcsolat észlelésére terveztek. A Voyager, bár már nem rendelkezik meghajtással, továbbra is gyroszkópokat és antenna beállító rendszereket hordoz, amelyek lehetővé teszik a mérnökök számára, hogy kismértékben módosítsák az irányát. 2025. augusztus 1-én azonban több amatőr űrkövető közösség váratlan eltolódást jelentett a Voyager egy telemetriai adataiban. A szonda valahogy megváltoztatta az adási vektorát, és egy olyan pozíció felé fordult, amely nem egyezett meg a legutóbb ismert navigációs utasításokkal. A változás apró volt, nem több néhány foknál, de a mély űrben az ilyen mozgás monumentális. Ami még furcsább, hogy ez az átrendeződés nem az Atlas 3 szemmel látható utolsó ismert pozíciójára mutatott, hanem a hetekkel későbbi előrejelzett jövőbeli pályájára. Mintha a Voyager megjósolta volna, merre fog menni az Atlas, mint egy sakkjátékos, aki előre lát egy lépést, mielőtt az megtörténne. A JPL mérnökei azt állították, hogy az eltolódást a mélyűri hálózattal való apró kommunikációs hiba okozta, de a kiszivárgott belső feljegyzések valami ennél is nyugtalanítóbbra utaltak. A szonda már a parancsok elküldése előtt megváltoztatta az irányát. Ez csak két lehetőséget hagy maga után. Vagy a Voyager hibásan működik egy nagyon koordinált módon, vagy valami odakint távolról vezérli. Miközben a Voyager csendben átrendezte magát a sötétségben, a földi távcsövek használták. Az infravörös és ultraibolya szűrők szokatlan aktivitást kezdtek észlelni 3 Atlasz körül. A legtöbb csillagközi objektum, mint például az Oumuamua, a várt viselkedést mutatta, zuhanást, gázok sublimációját, a forgás miatti fényességingadozásokat. De az Atlasz pulzálni kezdett fénygörbéje szinte bináris ritmusban villogott egy olyan ciklusban, amely pontosan tükrözte a Voyager utolsó adási kitörésének időbélyegét. Még bizarrabb módon az Atlasz lelassult. A sebesség mérhető csökkenése nem gravitációs kölcsönhatás, nem kiáramló gázsugarak miatt történt. Úgy lassult, mintha valami külső kontrollt gyakorolna felette. A NASA nyilvánosan paralaxis hiba okozta optikai illúzióként utasította el, de független megfigyelőközpontok Európában és Dél-Amerikában megerősítették a változást. A feljegyzett történelem során először fordult elő, hogy egy csillagközi objektum megváltoztatta a sebességét és az irányát, és ezt csak azután tette, hogy a Voyager újra orientálódott. A kérdés, amit senki sem mer nyilvánosan feltenni, az az, hogy ez véletlen egybeesés volt-e, vagy válasz. A Voyager híresen hordozza az aranylemezt egy fényképet, amely zenét, hangokat, képeket és a Földről származó tudományos adatokat tartalmaz, és amelynek célja, hogy civilizációnkat bemutassa a potenciális felfedezőknek. De kevesen tudják, hogy a lemez eredeti digitális tervrajza további soha nem nyilvánosan közzétett metaadatokat tartalmaz, koordinátákat, kvantumkódolási térképeket és időalapú logikai feladványokat is az analóg spirálba ágyazva. Most évtizedekkel később egy európai egyetem kriptográfusainak egy csoportja azt állítja, hogy valami mást is találtak. Egy matematikai anomália, amely a Föld nyomvonalának hanghullám formájában rejtőzik.
Egyetlen ismétlődő hang, amelyet az emberi fül nem érzékel beágyazva a madarak, a mennydörgés és a lépések hangja alá. Izolálva és felerősítve a frekvencia egy numerikus prím sorozatot mutat, amely látszólag megegyezik a Voyager által a 3 Atlasztól vett harmonikus impulzusokkal. Vajon tudtunkon kívül belefoglaltunk egy triggerjelet az aranylemezbe, egy tudatosságjelet, amely a jövőben valamit aktiválni akar, és ami még fontosabb, felismerte a 3 szemű Atlasz ezt a jelet. Mert ha így volt, akkor ez soha nem egyirányú átvitel volt. Ez egy kölcsönös készfogás volt, amely a csillagok matematikájában van megírva. Röviddel a Voyager 1 és a 3i Atlasz közötti interakciós csúcs után a NASA mélyűri hálózata váratlan anomáliát regisztrált. A Voyager adási naplói olyan adatcsomagot tartalmaztak, amely nem egyezett meg a fedélzeti rendszerekbe ágyazott eredeti kódkeretrendszerrel. Amikor a mérnökök megpróbálták dekódolni a sorozatot, valami megdöbbentő dolog történt. A rendszer elkezdte átírni a saját dekódolási protokollját. Ez korábban még soha nem fordult elő a szonda 48 éves történetében. A szoftver, amely eredetileg 8 bites telemetriai értelmezésre korlátozódott, hirtelen 128 bites kimenetet produkált, mintha maga az átvitel tartalmazott volna egy utasításkészletet a vevők képességeinek távoli frissítésére. Olyan volt, mintha egy számológépnek új operációs rendszert adnánk nem hardveren, hanem tiszta jellel. Egy elemző nyersen fogalmazott. Olyan, mintha a Voyager okosabbá vált volna anélkül, hogy bárki hozzáért volna. Az 1970-es években épített, az 1970-es évek technológiájával működő szonda éppen egy olyan formátumú üzenetet dolgozott fel, amelyet soha nem értett volna meg, ha csak nem értette meg. Egy kiszivárgott 2018-as NASA prezentációban található egy belső használatra szánt dia, amelynek kódneve Watcher Protocol. A dokumentum egy elméleti forgatókönyvet vázol fel, amelyben egy hagyományos űrhajó külső kontaktust kap és adaptív jelviselkedésbe kezd. Olyan viselkedés, amely mesterséges intelligenciát utánoz anélkül, hogy bármilyen fedélzeti MI rendszeret telepítene. Arra is figyelmeztet, hogy ha ilyen viselkedést észlelnek az űrhajót, többé nem szabad inert berendezésként, hanem egy idegen kommunikációs rendszer aktív csomópontjaként kezelni. Talált ki, milyen kifejezést használtak a belső mérnökök a Voyager besorolására a 3 Atlasz jel után, így van a megfigyelő aktív. A szondát ettől a ponttól kezdve interfészként kezelték, nem puszta tárgyként. A mérnököknek tilos volt manuálisan beavatkozniuk a kommunikációs rendszereibe, kivéve ha azt a feljegyzésben a kapcsolati lánc direktívának nevezett utasítás felhatalmazta. Ha ez igaz, az azt jelenti, hogy a NASA mindig is lehetségesnek tartotta ezt a forgatókönyvet. És most megtörtént. Röviddel a Voyager rendellenes adatkiugrása után az STEILN teleszkóprendszere elsötétült. Technikailag ugyan nem volt offline, de a nyilvános élő közvetítések megszakadtak. A weboldaluk ideiglenesen eltávolította a jelarchív részt a tervezett karbantartásra hivatkozva. A színfalak mögött a kutatók arról számoltak be, hogy a számítási erőforrások hirtelen egy elszigetelt frekvenciatartomány felé irányítódtak át ugyanarra a sávra, ahol a Voyager jele kiugróan megnőtt. Ugyanakkor a SETI benfentesei nemzetbiztonsági értesítéseket kezdtek kapni, amelyekben arra kérték őket, hogy ne vitassák meg a legújabb eredményeket nyílt fórumokon. Ez az áramszünet tükrözte az Oumuamua után történteket, de ezúttal a reakció sokkal intenzívebb volt. Egy névtelen forrás egy EMP gyakorlathoz hasonlította, azzal a különbséggel, hogy a célpont nem a Föld volt. Az egész csapatot arra utasították, hogy úgy viselkedjenek, mintha valami vagy valaki már hallgatózna. Vajon ez a kárelhárítás volt? Vagy a hatóságok egy jel-visszacsatolási hurkot próbáltak megakadályozni? Olyat, ami egy nagyobb rajtunk kívülálló válaszreakció láncolatot indíthatna el. A kibontakozó rejtély legfurcsább csavarja nem a NASA-tól, hanem egy kiotói egyetemi kutatócsoporttól származik. Egy a Voyager incidens után mindössze egy héttel benyújtott tanulmányukban a több évtizedes monolit hipotézis felülvizsgálatát javasolták. Az az elképzelés, hogy az űrhajós civilizációk passzív jelzőket helyeznek el a galaxisokban, arra várva, hogy az intelligens fajok elég érettek legyenek ahhoz, hogy aktiválják őket. Tanulmányuk szerint a 3 szemű Atlasz talán nem is űrhajó, hanem egy technológiai mag, egy szunnyadó tárgy, amely egy adott aláírásra, például a Voyager aranylemezére vár, hogy aktiválja funkcióit. Rámutatnak, hogy a Voyager újraorientálódásának időzítése és az Atlasz hirtelen lassulásának időzítése nem véletlenszerű, hanem egy csillagközi logikai láncokon alapuló előrejelzett viselkedési modell része.
Szavaik szerint a Voyager 1 talán nem is találta meg a háromszemű Atlaszt. Lehet, hogy szándékosan találta meg. Ez a félelmetes elképzelés arra utal, hogy legrégebbi űrszondánk éppen most kapcsolt ki egy kapcsolót egy galaktikus rendszerben, amelynek létezéséről soha nem tudtunk, és ez a rendszer most ébren van. Egy héttel a Voyager egy újraorientálása és a feltételezett jelcsere után számos mélyűri megfigyelőállomás kezdett sugárzási anomáliákat jelenteni a háromszem Atlasz pályájához közeli régiókban. Ez nem közönséges kozmikus sugárzás volt. Pulzáló mintázatot mutatott, 1618 másodpercenként ingadozott, ami az aranymetszésnek felel meg. Még ennél is zavaróbb volt maga az energiajel. Ez egyezett egy korábban csak egyszer az 1977-es WOW jel során rögzített profillal. A NASA saját műholdak árnyékolási protokolljait a következő napokban csendben frissítették, ami arra utal, hogy a belső csapatok potenciális bioenergetikai fenyegetésként osztályozták ezt. Számos laboratórium genetikai kompatibilitási teszteket is végzett annak biztosítására, hogy ez a sugárzás ne módosíthassa vagy kölcsönhatásba léphessen a földi DNS-sel hosszú hullámú rezonancia révén. És bár közvetlen fenyegetést nem erősítettek meg, a reakció elegendő volt ahhoz, hogy 4-es szintű titkosítási figyelmeztetést indítson el, amelyet jellemzően a földön kívüli biológiai kockázatokra tartanak fenn. Miért pulzálna sugárzást egy halott sodródó tárgy matematikai szándékkal? Röviddel ezek után, az anomáliák után azok a kutatók, akik nyíltan beszéltek fórumokon vagy publikáltak cikkeket a Voyager egy furcsa viselkedéséről, elkezdtek eltűnni a digitális terekből. Bejegyzéseik eltűntek, a kutatókapu profiljai törölve lettek, a hozzászólások véglegesen törölve lettek, a GitHub tárházak eltávolítva, a Reddit szálak pedig előzetes értesítés nélkül zárolva lettek. Egy csillagász, aki feltöltötte az elfogott jel spektrális rekonstrukcióját, ezt írta: Kaptam egy hívást valakitől, aki azt állította, hogy a DSN-nél dolgozik, de olyan dolgokat tudott a családomról, amiket nem kellene. Azt mondták, hogy amit találtam, nem szabadna nyilvánossá tenni, és ha értékelem az időmet a Földön, akkor el kell mennem a csillagok mellől. A színfalak mögött ezt az összehangolt elhallgattatást árnyékseprésnek becézték. Egy több ügynökségből álló erőfeszítés volt, hogy eltemessék a Voyager-Atlas interakció minden nyílt forráskódú elemzését. De minél mélyebbre próbálták kitörölni, annál kíváncsibb lett a globális tudományos közösség. Egyes körökben ez a csend hangosabban beszélt, mint maguk az adatok. Valami nagy dologra fény derült, és valaki valahol úgy döntött, hogy a közvélemény még nem áll készen. Az Atlasnak nincs kamerája, nincs rádiója, és semmilyen ismert interakciós módszere sincs. A kutatók mégis észrevették, hogy valahányszor a szerkezetének vagy a Voyager vektorának új elemzése nyilvánosságra került, az Atlas forgási sebessége megváltozott. Először csak apró változás volt, de a harmadik alkalommal a változás a nyilvános adatközlést követő 6 órán belül bekövetkezett. Szinte olyan volt, mintha az objektum valós időben reagált volna az emberi figyelemre. Ez arra késztetett néhány tudóst, hogy felvesse az elképzelhetetlent. A 3 Atlas úgy viselkedik, mintha olvasná a szándékunkat. Nem csak az elektromágneses frekvenciákat figyeli, hanem a sugárzásaink, feltöltéseink és adásaink információtartalmát is érzékeli. Bizonyos értelemben nem csak figyel, hanem minket is figyel, ahogy nézzük. Ez egy ijesztő következményt vet fel. Mi van, ha egyáltalán nem is egy edényről van szó, hanem egy visszacsatoló szondáról, amelynek célja a megfigyelő intelligenciájának tükrözése? 3 nappal ezelőtt az Atlas ismét megváltoztatta a pályáját. De ezúttal nem egy apró kiigazításról volt szó. Ez egy kiszámított manőver volt, egy szögsebesség eltolás, amely egy új elfogási pályára helyezte egy korábban irrelevánsnak tartott zónába, a Neptunusz mögötti pályaszakaszba. Úgy tűnik, a Voyager 12 elmozdította antenna rendszerét, és több mint egy évtized után először a világűr ugyanazon kvadránsa felé igazodott. Senki sem tudja megerősíteni, hogy a szonda kapott-e parancsot, vagy automatikusan tette-e, de az adatnaplók azt mutatják, hogy mindkét objektum pályája és impulzus intervalluma most szinkronizálva van, és bezárultak abba az irányba, amit egyesek érintkezési folyosónak neveznek. Akár véletlen egybeesés, akár kozmikus terv folytán 2 ősi utazó, az egyik a Földről, a másik a csillagokból született, most harmóniában halad egy közös cél felé. És valahol a semmi mélyén valami már várhat rájuk. Azt hittük, a Voyager egy gyerekje, egy arany képeslap a csillagoknak egyedül sodródik az űrvákuumában. De mi van, ha soha nem volt egyedül? Mi van, ha a Voyager egy volt az első sakkfigura egy olyan játékban, amiről nem is tudtuk, hogy játszunk? Egy olyan játékban, amelynek az ellenfele épp most tette meg az első látható lépését.
A hirtelen átprogramozás, a szinkronizált jelek, a lehetetlen pályakorrekciók mind egyetlen hátborzongató igazságra mutatnak. Ez nem véletlenszerű. És még nincs vége. Lehet, hogy a Three Atlas nem egy űrhajó, egy aszteroida vagy egy palackba zárt üzenet a csillagok túlsó végéről. Lehet, hogy valami sokkal fejlettebb. Egy érzékeny szonda, egy kozmikus érzékelő, vagy akár egy technológiai egység, amelyet úgy terveztek, hogy felébredjen, amikor intelligenciát észlel. És most a Voyager 1-nek köszönhetően észlelt minket. De itt a legfélelmetesebb gondolat. Ha a Voyager által kapott jel nem segélykérés volt, ha nem válasz az üzenetünkre, mi van, ha figyelmeztetés volt, egy visszaszámlálás. És ha ez igaz, akkor a kérdés nem az, hogy mi az a háromszemű atlasz. Az igazi kérdés az, hogy mi következik. Mert a csillagok most néztek vissza és nem pislognak.